Szóval a nagy kérdés az az, hogy miért vannak elektronok a Földön. Hogyan kerülnek egyáltalán oda? Ennek kapcsán van egy nagyon érdekes szakkifejezés, amelyet magyarul úgy szoktak fordítani, hogy globális légköri elektromos áramkör. Azért érdekes ez a kifejezés, mert jogosan merül fel a kérdés, hogy a légkörben valóban elektromos áramkör van. Ráadásul ez globális, tehát kiterjed az egész földbolygóra? Igen, ez pontosan így van. A Földet körülvevő légkörben elektromos folyamatok zajlanak le minden pillanatban. Ezek közül egyes folyamatokat mi is észlelünk, például a villámlásokat. És számos tudományterület számára nagyon fontos ez a globális légköri elektromos áramkör, többek között például a meteorológia számára is. A légkörben tehát egy folyamatosan változó elektromos mező van jelen. És ebben az elektromos mezőben lezajló folyamatok során kerülnek negatív töltésű elektronok a Föld felszínére, és így tartják fenn annak negatív potenciálját. Így a bolygónk felszínén hatalmas mennyiségű szabad elektron van jelen. A Föld felszíne pedig elektromosan vezetőképes, persze kivéve néhány extrém száraz területet, például a sivatagokat. Tehát mivel a Föld vezetőképes, így a szabad elektronok a Föld felszínén vándorolni tudnak. Illetve ha más vezetőképes anyagok érintkeznek a Földdel, akkor azok felszínére szintén eljuthatnak ezek a szabad elektronok. Mivel az emberi bőr szintén vezetőképes, így amikor valamely bőrfelületünk közvetlen érintkezésbe kerül a Földdel, akkor a szabad elektronok átvándorolnak a bőrünk felszínére, majd onnan tovább vándorolhatnak a testünkbe. Most nézzük meg, hogy melyek azok a tényezők, amelyek befolyásolják ezt a légköri áramkört, és ezáltal azt is, hogy a Föld felszínén mennyi szabad elektron van jelen. Az egyik legszokványosabb ilyen jelenség a felhő és a Föld felszíne közötti villámképződés. Ez egy eléggé jól látható, mindenki számára ismert jelenség. A következő a pont vagy más néven koronakisülés, jellegéből adódóan ez már azért ritkábban látható. Ilyen jellegű kisülések tereptárgyak csúcsánál jönnek létre. Például egy magas fa, egy oszlop vagy egy hegyes sziklacsúcs. A koronakisülés pozitív és negatív töltéseket is hoz a Földre, azonban összességében a negatív töltések vannak túlsúlyban. Befolyásoló tényező még a csapadékhullás is, ennek során többnyire pozitív töltések jutnak a Földre. Végül pedig egy olyan jelenség is lezajlik a légkörben, amely nem annyira látványos, mint a villámok, igazából nem is vesszük észre, de jelen van, ezért számolni kell vele. Szóval a légkörben jelenlévő elektromos térerő iránya jellemzően függőleges, ezért egy folyamatos töltésáramlás van jelen a levegő irányából a Föld felszínének irányába. Ezt nevezzük levegő-földvezetési áramnak. Ez a jelenség szép időben jellemzően pozitív töltéseket hoz a Földre, viharos időben pedig negatív töltéseket. Tehát nagyon nagy vonalakban ezek azok a jelenségek, amelyek során elektronok jutnak a Föld felszínére, és ezáltal létrehozzák a Föld negatív potenciálját.